Jó, és akkor... Ha ennek sem megy ez meg, hát nagyon jó, nem? Se jó klik, se izé. Nem tudom, nem tudja valami változni ilyen nagyon minimálisan, de hogy így nem igaz, azt mondjuk, csak beleképzelem. Annyira imádom, úgy te tökre... Olyan, hogy nem lehet eltörni szembe, de nagyon jó, hogy lehet spawning-olni izé közben. Nagyon jó minden gyerekek már. Csak meg tudunk kezdő izélex. Hallod, Miklós? Jó, most nem tudom mi van. Jó, nem tudok, nem megy a játék, vagy nem tudok rákattintani a játékra. Tehát, hogy így be van akadva az egér kurzor, és így nem tudok semmit csinálni. Hát jó, igen. Várj, kimegyek a... Hát nem, várj, most be van akadva a játék. És mi van? De most ez mi? Köszönöm szépen.